Keti Summer vagyok, a Gyémánt Félkrajcár című könyv szerzője. Már egy ideje foglalkoztatott a dolog, hogy milyen lehet Olaj Sándor mérhető marketing tréningje. 2010. szeptember 20-án hétfőn végre sikerült rajta részt vennem. Igaz, hogy elég hosszú nap volt, de mindenképpen nagyon tartalmas, szóval megérte. Ami a legjobban tetszett benne, az a személyre szabadsága volt. Természetesen elméleti dolgok is szóba kerültek, de a nap nagy része az mégis inkább csak gyakorlásból állt. Én jobban hiszek az ilyenfajta képzésekben, mint a nagy létszámú konferenciákban, bár tény, hogy azokra is nagyon nagy szükség van, de a mérhető marketing tréning pont attól olyan hatásos, hogy kicsi a létszám, és mindenki a saját cégére, a saját vállalkozására tudja kidolgozni a stratégiáját, nem pedig csak általánosságokkal megy haza a nap végén. Szóval szívből ajánlom minden kezdő és minden haladó vállalkozónak, mert biztos vagyok benne, hogy rengeteg hasznos információval és már másnaptól alkalmazható stratégiával távozik a képzésről.